Ennek eredményeképpen a párizsi Botokukai Jiu-Jitsu világbajnokság is a különböző önvédelmi technikák alkalmazásáról is szólt, és hát róla mi tudjuk, hogy a védekezés az nagyon fontos. Párizsban rendezték meg a VBI Jiu-Jitsu világbajnokságon. A küzdősportoknak ebben a műfajában a megszakítás nélküli 8 perc hosszúságú küzdelmek minden szabadfogású, pusztakezes harcművészeti ág számára nyitottak voltak, de szigorúan az ide vonatkozó budó szabályok betartása mellett, melyek szerint az ellenfél bárhol és bármilyen erővel támadható, de csak maradandó fizikai károsodások okozása nélkül. Magyarországot Ila Gábor kédanos mester képviselte. Gábor a legkülönbözőbb harcművészeti ágak kipróbálását követően több mint 10 éve csak jiu-jitsuval foglalkozik, a magyarországi dózsót alapító Sebastian Naum mester irányításával. Kemény küzdelmekben Gábor Patrick Perrier mögött a második helyen végzett. Ezzel mesterét is megelőzve a magyar jiu-jitsu sport eddigi legjobb eredményét érte el a világbajnokságon. Szerinted én tudok olyan erővel támadni, hogy ne okozok benned komolyabb Nem kárt? tudom, de én azt hallottam, hogy itt a legfontosabb, hogy úgy lehet csak behatolni, hogy ne legyen komolyabb fizikai következménye. És a legjobb védekezés pedig a támadás, úgyhogy vigyázz Erre a magadra. hétre topsportkukasztv2.hu. És egy hét múlva újra itt leszünk. Viszontlátásra! Jó éjszakát! Cambiamo genere con la finale della modo di Jiu-Jitsu.フランスでは日本で見たことのないような格闘技をよく目にすることがある。何やら怪しげなこの格闘技、その名を武徳会柔術という。しかしこの柔術、実は日本と密接な関係があるという。明治28年、日本伝統武道の伝承を目標に創設された大日本武徳会という組織があった。彼らの伝承活動は日本のみにとどまらず、1930年代後半にはイタリアへと発展していった。武徳会柔術マスターステファノ・シュハス氏の父は当時祖国イタリアでその教えを受け、現在は息子のシュハス氏に免許皆伝が受け継がれている。マットを敷かないのは実践を意識してのこと。
現在フランス国内で1200名の生徒を抱える日本生まれの武徳会柔術。しかしその名を日本で聞くことはない。強い。もますますパワーアップ。ビデオ堂名物。かつてない達人が出現。ドギボールの可能性を多大に秘めているという事実で、格闘ビデオ堂第3弾は次週放送。お見逃しなく。La télévision française dans des émissions de grande audience. La télévision en Suisse, à Genève. Conservatoire impérial japonais des arts martiaux jusqu'à la fin de la Seconde Guerre mondiale, le Butokukai réunissait les grands maîtres des 11 plus importantes écoles de Jujitsu. Ils furent chargés d'élaborer une synthèse des techniques les plus efficaces de chaque école. Cette synthèse fut dite méthode suprême, étant censée être la meilleure méthode de self-défense jamais conçue. Les 7 règles du Bushido sont à l'honneur. Amour de la vérité, courage et bravoure, bienveillance envers l'humanité, sens de la justice, sincérité, honneur, loyauté, harmonisent les rapports entre les membres. Mais la première démarche est un problème social d'insécurité. En fait, au début, je recherchais des techniques de self-défense. Donc je me suis inscrite au Jiu-Jitsu pour ça. Et j'ai été surprise par l'efficacité des techniques aussi bien de self-défense pour femmes que des techniques de contre-attaque qui se révèlent donc très efficaces dans la vie, dans les agressions, etc. Une fois cette démarche effectuée, les pratiquants découvrent un art martial où l'équilibre physique et mental sont indissociables. Oui, ça m'a apporté d'autres plus dans le sens où, par exemple, après les agressions de la vie quotidienne, par exemple, je ne sais pas, les contraintes qu'on peut avoir dans son travail ou autre, ça peut nous aider, si vous voulez, à plus maîtriser tout cela et à prendre du recul par rapport à tout cela, tout ce qu'on rencontre de peut-être désagréable dans la vie, en fait, dans la vie courante. Défense, amélioration de la personnalité, bien-être, voilà des mots-clés transmis par le Butokukai. Alors pourquoi pas l'enseignement dans les écoles? Le message est lancé. Butokukai est un art martial japonais. Son originalité est qu'il a failli tomber dans l'oubli, les maîtres japonais ne voulant pas transmettre leur savoir après la défaite nippone. Ce week-end avait lieu un stage de ce sport qui est aussi une philosophie, stage dispensé par maître Stefano Suras et un assistant du maître, monsieur Sébastien Naon.